tennék tettel az eszközt, ami azért is jó, mert egy ilyen formagyakorlat országos bajnokságon, aki elejti az eszközt, az kiesett. Tehát nem levonnak, hanem akkor esetleg egy év munkája is tönkre mehet. Most akkor nézzünk néhány eszközös gyakorlatot. Először rövid botot. Most úgynevezett kés-kés ellen. Hát miután szerintem Jani már többszörösen ki elhagyott minket, most már majd aztán megérdemel egy jó sört utána. Bemutatók végén egy vegyes küzdelmet láthatok, egy úgynevezett goshinjitsu. Itt kérdeztek Jancsi, hogy térelő? Hát a térelőt láttam az előtt. Hát ez sem lesz az. Ez is olyan térelő lesz. Megmondom őszintén, hogy én azért kicsit féltettem az úriembert, mert egyszer úgy megfogtad az arcát, hogy remélem, hogy minden rendben van. Jancsi igazi tanítvány, mert már általános iskolában is én voltam az osztályfőnöke, ahhoz képest szerintem ez felügyelés volt neki. Akkor most végezett egy goshinjitsu küzdelem. Ezt az iskolában lopkatom az önvédelmet, ez a kazinci iskola minden osztályban csináljuk, szoktunk házi bajnokságot rendezni, van egy nagyon jó kis kamuti csoportunk, azok is nagy előszeretettel űzik a szabály. Knockdown, az a Kyokushinban van, knockdown az első 20 másodperc, és térdelésből földharccal folytatódik. Ready? Hagyimen, mehet! Teljesen nem ütnek, viszont megy a teste és a tomba, mennek a technikák. Lehet följebb is, de csak válmagasságig.
Le! Most Dávid azért kapogat, mert a Tomi szétpasszírozta kicsit a bordáját, és innen folytatódik a földharc. Elég sokat foglalkozunk földharccal is. Jó, Jane, földharcos mész a nopdán megint. És ez így megy 2 percig, tehát folyamatosan ütik, rúgják egymást fejre, nem pusztakezes technikákkal mennek. Lehet térdugás is neki, ha benn van. Le! Megy a földharc megint. Dávid olyan könnyen kopogjál. Menjen! Akkoljál. Így vagy, nagyon szép guillotine, látod, csak legott úgy van. Jó, Jane, felálltok. Köszönés egymásnak. Odegani Ray, közönség felé Ray. Jó, szerjátszó, sorakozó. Kedves nézőink, a Békés Csabai Lakótelep Ilyeség osztálykarate és kickbox szakosztályának és a Nippon Seibukan Akadémiának a csoportját látták, és további kellemes hétvégét kívánok és jó szórakozást a többi programhoz. Köszönjük szépen, arigato, osz, jobbra, Migi, kamály, lehetne. Nagyobb tapsot kérek szépen a fiúknak és az egyetlen hölgynek! Azért még annyit szeretnék megkérdezni, kedves László, hogy milyen nálatok az arány lányok, fiúk?